Ők ugyanúgy információforrások, mint a könyvek, de élnek, tehát emberek. Van egy címük, a címük az a csoporttagságuk, diszkriminált csoportoknak a tagjairól van szó, például meleg, leszbikus, transznemű, feminista, ezek az ilyen gender könyveink. Ezen kívül vannak a származásuk alapján diszkriminált emberek, cigány, zsidó, bevándorló, ilyesmi. Ez egy 2000-ben Dániában először alkalmazott módszer volt. A személyes interakció az egyrészt empátiát ébreszt, másrészt jobban megismerik azokat a csoportokat, akikkel kapcsolatban félinformációik vagy téves információik vannak. Kaptam hideget, meleget, de tapasztalatot nyertem ezek által, és szerencsésnek tartom magam, hogy segíthetek. Igazából ismerős által kerültem bele ebbe a programba, úgyhogy nagyon örültem a megkeresésnek, és azt mondtam, hogy az ilyen programok azok, amikkel érdemes foglalkozni. A szigetes verziójáról hallottam a hírekben, vagy hát ilyen tévéből. És most voltál először élőkönyv? Igen, most voltam. Magával az élőkönyvtárral már találkoztam a Pszinapszison. Egy BKV ellenőrt kölcsönöztem ki, és nagyon nagy élmény volt, úgyhogy már akkor megfogalmazódott így bennem, hogy de jó lenne, mert ez igen hatásos dolog. Én voltam a menekült irodában, és ő kínálta engem, mert én jól beszél magyarul, és tudom mutatni, milyen ez a helyzet ebben ez a menekült. 2001 óta Magyarországon is van élőkönyvtár, de elsősorban a fesztiválokon, különböző rendezvényeken került megszervezésre, és idén történt először azt, hogy iskolákba is bevittük ezt a programot. A Tankároly Gimnázium igazgató helyettese szólt nekem, hogy van egy ilyen továbbképzés, és erre ő engem szeretne elküldeni, mint újonc tanárt az iskolából, és ennek a következménye, vagy hát a hozadéka az volt, hogy egy ilyen programot kellett szervezni az iskolában. Aminek én személy szerint nagyon örültem, mert többször hallottam már róla még egyetemista koromban, de sosem sikerült rá eljutnom. Megkérdeztem egy fiút, hogy szerinted mitől cigány a cigány? Vagy miért cigány az, aki cigány? Hát ő szerint azért, mert sárga a szemük. És sokan az előítélettel, mint fogalommal sincsenek tisztában, és szerintem minden kell kiindulni, mert én például a beszélgetéseimet, ha nem jön kérdés, úgy kezdem, hogy megkérdezem, hogy tudjátok-e, mit jelent az a szó, hogy előítélet. Nagyon érdeklődőek voltak, felmerték nekem tenni azokat a kérdéseket, amiket a környezetükben esetleg nem mertek korábban. Megmondom őszintén, hogy nagyon kevés igazán sztereotíp kérdéssel találkoztam, tehát és a személyes megélés, és hogy mit jelent az embernek adott esetben, ugye az én esetemben ez különösen releváns, egy bizonyos értelemben választott identitás is, hogy ezt a személyes voltát, és hogy nekem mit jelent, és hogy egyébként még milyen módon lehet, milyen más módon élheti meg más a zsidóságát. Nincs két egyforma beszélgetés, tehát tényleg nagyon változatos, de általában van egy ilyen standard vonal, és mindig a nulláról kezdjük, hogy mikor volt az első pillanat, amikor én rádöbbentem arra, hogy valamivel kilógok a többi embertársaim közül. Van akinél egész egyszerűen csak az, hogy barátok hogy fogadták, a szüleim hogy fogadták, de valaki nagyon részletekben menően a műtétekig, a hormonterápiáig, hogyan kell dokumentumokat cserélni itt Magyarországon. Millió egy kérdés. Nagyon jól fogadnak, nem gondoltam fog látszak menekült, és arab, és plusz mindenkettő, akkor ez nem annyira jól. És mikor láttam, az fogadtak, nem kérdeztek sokat, inkább hallgattak engem, mit történik nekünk, milyen helyzet otthon, hogy kerültem itt, sokat kérdések voltak, ami nekünk a menekült, és egyáltalán nem tudtak hol van az a háború, és nem tudtak háború egyáltalán. A bevezető órát én tartottam az iskolában, és mi ez, mit kell csinálni, miért érdekes, tehát teljes mértékben nyitottak voltak erre az egészre, és a visszajelzések is pozitívak voltak. Nagyon jók voltak a visszajelzések, tehát 4 és 5 pont között. 4,6 volt azt hiszem az átlag. Tehát gyakorlatilag minden pedagógus, aki
aki részt vett, az nagyon elégedett volt a programmal, és hasznosabb tartotta. Te hogyan élsz? Általában ezt kérdezik. Egyébként még azt is szokták kérdezni, hogy tudok-e autót vezetni, tudok-e enni. És tudsz? Igen, képes vagyok, ami jól látszik. Igen, autót is vezetek, minimális átalakítással. Hogy ismerem a South Park című sorozatot, és egy konkrét részre aztán vonatkoztat, hogy van-e a zsidóknak zsidó aranyuk. És mi a jó válasz? Hát, hogy nincs. De ugye ez ebből a részből kiderül, hogy akkor is azt mondanám, ha lenne. Maga a transzneműség szerintem annyira sok rétegébe belemegy így a társadalmi normáknak, hogy szinte nincs olyan aspektus, amire ne kérdeznének rá, és nagyon sok olyan kérdés is van, ami amúgy tabu lenne. Szíria jöttem, Szíria és háború. Nagy háború most nagyon durva, ez a háború ott nálom, és nem tudjuk meddig, és ez sok ember itt a Magyarországon nem tudtak róla. Többnyire 15 évesek voltak, rendészeti osztály. Látszott rajtuk, hogy elgondolkoztak ezen az egészen, és tényleg egy nagyon mély nyomot hagyott bennük. Nem egy férfit, egy nagy darab cigány fiút vártatok? Igen, olyan félelmetes és olyan nagy. Mondom, miért a cigányok félelmetesek? Hát nem is félelmetesek, de igen. Nekem azt mondjuk, hú, de talán már, te nem is vagy cigány. Jól neveltek a gyerekek igazából, úgyhogy nem volt olyan kérdés, ami rosszul érintett volna. Érdeklődő, kedves, okos, tehát hogy abszolút, tehát hogy egyáltalán nem volt kellemetlen, nagyon kellemes beszélgetések voltak ezek. A saját ismeret hiányukra vetítenek fényt, mert hogyha el tudom nekik szépen magyarázni, hogy igazából nem ez jelenti az, hogy valaki milyen nemű, akkor ők is hamar rádöbbennek, hisz nem egy példát látunk a társadalomban is, hogy egy bizonyos nemű egyén elveszti valamilyen olyan szervét, amivel azt hinnénk, hogy ezzel nyomjuk a bélyeget az ő nemiségére, holott ez nagyon nem így van. Miért jöttem ide? Mondom, én nem választam itt. Mikor menekül az ember, nem gondolok, hova kell menni. Sokat kérdésed, és hogy élsz, a nyelv nehéz, nem nehéz. Sokat dolgot, ami sajátom dolgot kérdeztek, és választam. Ami nekünk ez a terrorista dolgot, ez nagyon nehéz, és mondtam neki, mondtam, nem mindenki terrorista. Ez volt nagyon, mondtam, te vagy terrorista, nem, mondom, ez nem politika, nem. Mi nem közel ez a politika, még a háború, mi nem tehetünk róla, sok nekünk ez volt. Eleinte azért nagyon távolságtartóan fogadták a könyveket. Én ezt láttam kívülről, és ahogy ment a program, a foglalkozás, úgy egyre jobban beleérték magukat, és egyre több kérdés jött elő bennük is, amiket megmertek egyáltalán kérdezni. 2 iskola volt, ahol később részben meggondolták magukat, volt, ahol lemondták a programot, a szülők ilyen vélt aggodalomra hivatkozva, illetve volt, ahol megpróbálták korlátozni a könyvek számát, hogy milyen könyveket, konkrétan megmondták, hogy milyen könyveket nem szeretnének. Ez a meleg és a leszbikus és a transznemű könyv volt, de végül velük sikerült megegyezni, hogy maradéktalanul az egész könyvtárat be tudtuk vinni az iskolába. Szeretnénk folytatni a projektet, szeretnénk minél több iskolát bevonni, és általános és főiskolákat, egyetemeket is, mert az volt a tapasztalat, hogy ott is működik a projekt, és keresünk támogatókat is.